Több helyen láttam újságban, de nem igazán keltette fel az érdeklődésemet. Aztán Brigitta hívta rá a figyelmemet, és az első dolog, ami igazán megtetszett, az, hogy szabadban van. És ezért jöttem el első alkalommal, nem voltam benne biztos, hogy második alkalom is lesz. Aztán annyira feltöltődő, olyan jó kedvel mentem haza, és végre az, hogy sokat voltam levegőn, utána mondtam, hogy már is a botot megrendelem, és fogok jönni rendszeresen. Ennek is van egy technikája. Nekem is nagyon sokat fáj a hátam, mert görnyedek, íróasztal, számítógép körül, és ezt teljesen el tudja mulasztani, hogyha jól csináljuk. Azért ajánlom mindenkinek, mert nagyon hamar meg lehet tanulni. Ez a csapat, akikkel én járok, nagyon egymásra talált. Az egészség megőrzéstől a gyereknevelésről mindenben szinte egyetértünk, és pillanatok alatt eltelik. Szoktunk 1 órás és másfél órás sétákat csinálni, tehát az 1 órás az most már nagyon rövid. Teljesen egy feldobott, kicserélt ember lettem, mert az, hogy levegőn mozgunk, ez teljesen megváltoztatja az ember hangulatát. Nem vagyunk időhöz kötve. Egy tornára néha 10-15 perccel csúszik le az ember, nem tud odaérni. Itt viszont nincs idő, hogyha nem tudok eljönni egy edzésre, bármikor önállóan is lehet gyakorolni. Az időjárás az mennyiben befolyásolja ezt meg az évszakot? Én az elején úgy gondoltam, hogy nagyon. Most már nem így gondolom. Most már annyira várja az ember a következő alkalmat, mert ha megtapasztalja ezt a hangulatváltozást és a közérzetjavulást, akkor hiányzik. Én már most megvettem az őszi kabátomat is, hogy az eső ne legyen probléma.